Sokan kérdezgetik, ugyan mi olyan különleges a hangyákban. Jó esetben apró kisállatok egy farmban, legrosszabb esetben pedig idegesítő kártevők a lakásban. Mindannyiunk környezetében előfordulnak, és csak igen ritkán vesszük észre őket. Azonban, ha képesek vagyunk lezsugorodni a hangyák szintjére, szemtanúi lehetünk a vad küzdelmeiknek, melyek egészen a dinoszauruszok koráig nyúlnak vissza az időben. Apró világuk tele van könyörtelen küzdelmekkel, királyságokkal, alattomos fosztogatókkal, ravasz tolvajokkal és hatalmas hadseregekkel. Hatalomátvételek, apró trükkök és könyörtelen megtorlások, ez következik most, íme 10 lenyűgöző hangyafaj. 10. Cardicondyle obscurior, maffia hangya. Kolóniánként csak egyetlen hím van jelen ennél a fajnál. Ő az úgynevezett ergatoid, szárny nélküli, szaporodásra képes uralkodó, és mint ilyen meg kell védenie a pozícióját. Ha egy új hím próbál meg párosodni, az uralkodó hím kémiai anyagokat bocsát ki a betolakodóra. Ennek a feromonnak a hatására az összes dolgozó összegyűlik, hogy megöljék a betolakodót. Ezeknek a hímeknek tehát kémiai parancsuk van a gyilkolásra. És ez még nem minden. Hogy megelőzzön minden lehetséges hatalomátvételt, az ergatoid rendszeresen átvizsgálja a fiasítást, hogy megölhesse az újonnan kikelt rivális hímeket. A frissen kikelt hímek az első napon még védtelen prédák a számára. Azonban ha 2 napos hímmel találkozik, melynek páncélja már megerősödött, az küzdelemhez vezet, melyben mindössze 14% esélye van az újonnan kelt hímnek a győzelemre, és 43% az esélye annak, hogy mindketten odavesznek a csatában. Ez legtöbbször azért következik be, mert mindketten bedörzsölik egymást a gyilkos feromonnal, mely arra biztatja a dolgozókat, hogy megöljék mindkettőjüket. Viszont ez sem vezet a kolónia kipusztulásához, ugyanis mindig születnek új hímek, az elhullottakat pedig megetetik a lárvákkal. 9. Crematogaster striatula, a tömeggyilkos hangya. A hangyák és a termeszek halálos ellenségek. Háborúik millió évekre nyúlnak vissza. Ez idő alatt kifejlesztettek néhány elképesztő fegyvert, de talán egyik sem olyan hatásos, mint az afrikai Crematogaster striatuláé. Ez a faj a termeszvadászatra specializálódott. Végzetes mérgük halálos a termeszekre, azonban ez a faj nem fecskendezi be a mérgét, hanem a levegőbe permetezi, hogy biztonságos távolságból ölhesse meg ellenségét. Tökéletesítették a mustárgázt. A Genfi egyezmény szerint tehát ezek a hangyák valódi háborús bűntettet követnek el. Amikor egy dolgozó találkozik egy termesszel, felemeli a potrohát a levegőbe, és a prédájára szegezi. Tegyük hozzá, hogy a Crematogaster fajok elég hajlékonyak ahhoz, hogy majdnem minden irányba elforgassák a potrohukat. Ezután körültekintően kerülgetik áldozatukat, és támadnak. A termeszek nem képesek megérezni a levegőben terjedő gázt, így pár perccel később a termesz a hátára esik, és lábaival a levegőben rángatózva elpusztul. Ez a levegőben terjedő méreg szintén megvédi a Crematogaster striatulát más hangyafajoktól. Kutatók még egyszer sem tapasztalták, hogy akár egyetlen hangyát is veszített volna ez a faj összetűzésben, ugyanis elég okos ahhoz, hogy veszély esetén megforduljon és eliszkoljon. 8. Temnothorax pilagens, láthatatlan hangya. A Temnothorax pilagens, vagy más néven a fosztogató hangya, egy nagyon kicsi rabszolgatartó faj, sajátos képességek egész tárházával. A rabszolgatartó fajoknak nincsenek saját dolgozói, ők államalapításkor ellopják más fajok lárváit, és miután azok kikeltek, belőlük lesznek a királynő rabszolgadolgozói. A fosztogató hangyák nagyon kicsik. Általában más, olyan kicsi hangyakolóniákba törnek be, melyek teljes méretükben elférnek egy közönséges magban. Ilyen például a Temnothorax génusz. Ennek a kicsi mag-erődnek mindössze egyetlen bejárata van, hogyan tudnak tehát a fosztogató hangyák bejutni? Egyszerűen besétálnak az ajtón. Általában egyáltalán nem veszik észre őket áldozataik. Kutatók szerint valamilyen kémiai álcát használnak, amely többnyire lehetővé teszi számukra az észrevétlen behatolást. Más szóval ez a faj képes a kémiai láthatatlanságra. Néha azonban még ők is lelepleződnek, amely komoly összetűzésekhez vezet. Alkalmanként a kicsi fosztogató hangya megcsípi ellenfelét bénító mérgével, amely gyorsan öl. A fosztogató hangya áldozatai sosem veszik észre ezeket a rajtaütéseket,
annak ellenére, hogy akár 5-től 100%-ig terjedő veszteséget is elszenvedhetnek ilyen alkalmakkor. Ez igazán lenyűgöző bravúr, tekintve, hogy a fosztogató hangyák sosem támadnak 4 egyednél nagyobb csapatokban. 7. Solenopsis fugax, tolvajhangya. Ez a faj hazánkban is előfordul, ismertető jegye, hogy más hangyakolóniákat lop meg. A rabszolgatartó fajokhoz hasonlóan ez a faj is más hangyák petéit és lárváit rabolja el, de a Solenopsis fugaxnak a rabszolgatartó fajokkal ellentétben nincs szüksége rabszolgákra. Nekik csak élelemre van szükségük, így ezt az éhséget csillapítják más fajok petéivel és lárváival. Amíg a legtöbb rabszolgatartó faj vakmerően lerohanja a kiszemelt kolóniákat, a tolvajhangya észrevétlenül alagutakat fúr a járataikba. Amint megtalálták a fiasítás kamráját, ahol a peték és lárvák vannak, egy feromont bocsátanak ki, amely elűzi a többi hangyát onnan. Ez lehet a hangyáknál a könygáz megfelelője. A fugax tehát alagutat fúr, bepermetezi a kamrát, kiűzi az összes dolgozót, majd meglóg az utódjaikkal és megeszi őket. Egyetlen tolvajhangya feromonja képes 18 különböző faj dolgozóit távol tartani, akár 1 órán át. 6. Cephalotes specularis, a beszivárgó mester. Képzeljük el, hogy a II. Világháborúban vagyunk, az ellenséges vonalak mögött, és éhesek vagyunk. Felveszünk egy ellenséges egyenruhát, kihúzzuk magunkat, és egyenesen besétálunk a táborukba. Az egyetlen probléma, hogy nem beszéljük a nyelvüket. Igen nehéznek tűnik kikeveredni egy ilyen helyzetből, nem igaz? Most képzeljük el, hogy minden nap ezt tesszük egész életünkön át. Na ez a Cephalotes specularis, vagy más néven a tükörteknős hangya élete. Ez a faj először követi az ellenséges Crematogaster amplákat az élelemben gazdag lelőhelyekig, majd a fent említett módon cselekszik. A tükörteknős hangyák nem képesek szaglászni úgy, mint a Crematogaster ampla, így ha azok szaglótávolságon belül kerülnek, megtámadják és feldarabolják őket. Úgy kell tehát mozogniuk, mint az ellenség, úgy kell járniuk, mint az ellenség, miközben nem kerülhetnek túl közel hozzájuk. Az ellenséges erők kellős közepén vannak és lopják az élelmüket. A tükörteknős hangya az első hangyafaj, amelynél vizuális utánzást is megfigyeltek. A dolgozók az ellenséges vonalak mögött keresgélnek, megemelik a hátsójukat a levegőbe, és leutánozzák a Crematogaster ampla mozgását, sebességét és gólyalábszerű testtartását. Mindezt teszik azért, mert ők maguktól nem lennének képesek megtalálni az élelmet. 5. Formicoxenus nitidulus, az érinthetetlen hangya. A parazita hangyák különböző technikákat fejlesztettek ki arra, hogyan éljenek együtt a gazdafajokkal. Ők nem keresgélnek, nem dolgoznak és nem védelmezik a bolyt, ők csak csavaródnak. A legtöbb parazita hangyának van egy bizonyos gazdafaja, amelyen élősködik. Megtanulják az adott gazdafaj szagát, szokásait, majd élősködnek rajta és kizsákmányolják. A Formicoxenus nitidulus egyaránt ismert fényes vendéghangya néven is. Egy közönséges fényes vendéghangya kolónia képes szétterjedni, és akár több különböző gazdafajon egyszerre élősködni. Ez a faj bátran élhet ezzel a csavargó képességével, ugyanis úgy tűnik borzasztó íze van. Minden alkalommal, amikor egy védőhangya elkap egyet közülük, azonnal el is dobja azt. Ha a kezed és a szád ugyanaz a szerv, igen nehéz elkapni olyan ellenséget, akinek borzasztó íze van. Az eddig ismert fajok közül nem tudunk másik olyanról, amely ezt a rossz íz stratégiát alkalmazná. És hogy ez mennyire működőképes? Egyes gazdakolóniákon egyszerre akár 100-an is élősködhetnek. Ez az élősködés végzetes probléma lehet a gazdafaj számára. Ez a hangyafaj szintén előfordul hazánkban. 4. Dinoponera quadriceps, a középkori igazságosztó. A Dinoponera quadriceps, vagy más néven Dinosaurus hangya primitív faj, ahogy a neve is sejteti. Nagyobbak, mint az átlagos hangyák, több mint 2,5 cm hosszúak, és a kolónia minden egyede rendelkezik a szaporodás képességével, beleértve a királynőjüket, az alfa nőstényt is. Akár 5 alárendelt nőstény is körülveheti a királynőt, akik más se csinálnak, csak körülötte ácsorognak egész nap. Ezek az alárendeltek a következőek a trónon, amennyiben valami történne a királynővel. Néha az alárendelt béta nőstények beleunnak a várakozásba, és úgy döntenek,
hogy maguk kezdenek el petét rakni. Ha az alfanőstény észreveszi, hogy a pozícióba veszélybe kerül, kémiai anyagokat bocsát ki a fullánkjából a bitorlóra. Ekkor a dolgozók odarohannak, hogy megbüntessék a vétkező hangyát. Elkapják és a földhöz szegezik őt, néha akár 4 napon át. Miután igazságot szolgáltattak a bétanőstény felett, elveszíti a rangját, és egy magányos dolgozó válik belőle a továbbiakban, ha csak nem pusztult el a 4 nap éhezés miatt. A dinoszaurusz hangyák tehát kínpadra teszik az árulóikat. 3. Pachycondyla chinensis, tűhangya. Mindössze 5 hangya van rajta a 100 legveszélyesebb invázív faj listáján. Az 5 közül az argentin hangyának vannak a leghatalmasabb szuperkolóniái, és többek között Kaliforniában, Európában és Japánban is ugyanannak a globális megakolóniájának az egyedei fordulnak elő. Ez a faj hihetetlenül sikeresen verseng más fajokkal szemben, és nincs olyan faj, amely le tudná győzni őket közvetlen küzdelemben, kivéve egyet. Kutatások bizonyították, hogy van egy másik invázív faj, az ázsiai tűhangya, amely képes távol tartani területéről az argentin hangyát. Ők az elsők ebben, mert az argentin hangya sosem veszít, nagyon alkalmazkodóak és kegyetlenül védelmezik a területüket. Vajon hogyan verték akkor vissza őket ilyen hirtelen az ázsiai tűhangyák? A kutatók sem igazán biztosak a válaszban. Úgy tűnik, az argentin hangyák elkerülik a tűhangyákat, de senki sem tudja pontosan miért. Lehetséges, hogy a tűhangyák megeszik észak-amerikai rokonaikat, ugyanis ez jellemző erre a fajra. Arra specializálódtak, hogy termeszeket és más hangyákat fogyasztanak el. Egy másik magyarázata lehet, hogy az ázsiai tűhangyák talán jobban viselik a hidegebb időjárást, mint más hangyafajok. Ez azt jelenti, hogy hosszabb ideig van a párzásra, fészeképítésre és szomszédjaik elfogyasztására. Míg a legtöbb kutató boldog lenne, ha egy hangyafaj képes lenne rettegésben tartani az argentin hangyákat, nincs okunk ünnepelni. A tűhangyáknak fájdalmas fullánkjuk van, csípésük allergiás reakciókat idézhet elő. Több ember allergiás az ázsiai tűhangya csípésére, mint a méhekére, ehhez képest az argentin hangyák pedig meglehetősen gyakoriak és nem különösebben veszélyesek számunkra. 2. Fejdóle. Történelem előtti szuperkatonák. A fejdóle egy génusz a hangyafajok között, ahol a katonáknak hatalmas feje van. Nem meglepő tehát, hogy nagyfejű hangyáknak is hívják őket. Egy fajuk, a Feidóla megacephala szintén szerepel a 100 legveszélyesebb invázív faj listáján. Hatalmas fejüket maguk aprítására, a járatok elzárására, a boly védelmére és ellenségeik felaprítására használják. Kutatások bizonyították, hogy a Feidóla megacephala fejmérete alkalmazkodik a környezetében élő ellenségekhez. Különböző környezetben, például Ausztráliában 3-szor akkorára nő a fejük, mint lazább környezetben, amilyen például Hawaii. Talán a legkülönlegesebb dolog a Feidóla génusz egészében az a szupermajor kaszt. A nagyfejű hangyáknak 3 kasztjuk van: minorok, majorok és szupermajorok. A minorok a dolgozók, a majorok a nagyfejű katonák, és a szupermajoroknak még náluk is robosztusabb feje van. Ezeknek a szupermajoroknak akár 3-szor akkorára is nőhet a feje, mint a közönséges hangyáké. Az 1100 Feidóla faj közül mindössze 8 fajnál ismerünk szupermajorokat. Kutatók felfedeztek néhány ilyen megakolóniát egyes Feidóla morrisi kolóniákban. Egy olyan faj esetében, ahol korábban még nem jelentek meg szupermajorok. Kis kísérletezéssel képesek voltak előidézni néhány szupermajort közönséges Feidóla morrisi kolóniákban is. Ezek alapján úgy vélik, hogy a Feidóla génusz minden tagja képes szupermajorokat nevelni. Ez egy visszatérő mechanizmus, amely egészen a történelem előtti őseikhez nyúlik vissza, 35-60 millió évvel ezelőttig. Igen, ma már ismerjük a titkot, mellyel szuperdinoszaurusz hangyákat nevelhetünk. 1. Landeria fulva. Őrült hangyák őrült képességekkel. Úgy tűnik, az őrült hangyák az igazi újdonságok napjainkban, mindenféle őrült történeteikkel, de valójában 3 különböző őrült hangyafaj van. Egyikük a Paratrechina longicornis, az a faj, amely elárasztotta a bioszféra 2-t, azt az eredetileg zártra tervezett ökoszisztémát,
mely Arizonában épült az 1980-as években. Ez egy zárt ökológiai rendszer volt, melybe véletlenül belekerült a Paratrechina longicornis, dominánsá vált, és végül megölt majdnem minden más rovart a bekerített környezetben. Ez a faj képes reprodukálni, klónozni önmagát, és ha egy klón egy utóddal párosodik, ő is képessé válik a szaporodásra. Ennél a fajnál tehát természetes a beltenyészet. Eközben az Anoplolepis gracilipes, a sárga őrült hangya megette az összes rákot a Karácsony-szigeteken, és csúf szörnyetegekké torzította el a madarak fiókáit Hawaii-n úgy, hogy hangyasabbal támad rájuk. De messze a legőrültebb őrült hangya a Landeria fulva, más néven sárgásbarna vagy őrült málna hangya. Ezek a rossz fiúk pusztították el a gyűrölt tűzhangyát szerte az USA déli részén. A tűzhangyáknak nagyon hatásos mérgük van. Ez egyfajta trópusi rovarírtószer, mely akár 3-szor mérgezőbb lehet, mint a DDT. A legtöbb hangyafaj nem képes védekezni ellene, azonban az őrült málna hangyának van egy titkos védelme. Amikor találkoznak a tűzhangya mérgével, gyorsan bevonják magukat a sajátjukkal. Ez 98%-os túlélési eséllyel hatástalanítja a tűzhangya elsődleges fegyverét. Sőt, hogy még furcsább legyen a dolog, a mód, ahogyan a málnahangya használja a mérgét a tűzhangya mérgével szemben, valahogyan egy ionos folyadékot eredményez, melyet korábban még sosem figyeltek meg a természetben. Köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornára, a jövőben is rengeteg érdekes hangyás videót fogunk felrakni.